Tehát, hogy ez egy olyan korszak, amikor teljesen megváltoznak az európai államoknak a működési feltételei, és a leginkább, ami közrejátszik, az a háború. És ez az a korszak, amit most már nemzetközi irodalom és a fiskális katonai államok kialakulásának a kezdeteire teszik, és éppen ez érdemes megnézni, hogy vajon ez az Oszmán Birodalom és az európai többi állam az hogyan is viszonyult ezen a téren egymáshoz, és akkor nézzük meg, hogy a Magyar Királyság és az Oszmán Birodalom, tehát az egymással szemben álló felek milyen háttérrel rendelkeztek, és utána röviden beszélnék, hogy tulajdonképpen mennyi jövedelme volt ennek az országnak Mátyástól Lajosig, itt is nagyon sok minden félreértést kell tisztázni. És akkor vannak konkrét adataink, egyik vannak költségvetés tervezeteink, és vannak kincstartói számadások, pont Mohács előtt, tehát 1525-ből és 26-ból, hogy ebből mit lehet leszűrni. És hát, hogy mi a helyzet itt a hitelezésre, és van egy csúnya történetünk, amit történetírásunk mindig negatívan ítélt meg, ez az 1521 és 26 közötti devalváció, mennyire játszott szerepet a mohácsi katasztrófában. És hát ugye egyfajta mérleget próbálunk mondani, hogy jó, hát akkor mennyi katonai kiadás volt Mohács előtt, és milyen következtetéseket lehet levonni. Gyorsan túllépek, ugye Európa 1500 körül, de amire szeretnék felhívni a figyelmet, hogy a Magyar Királyság egy birodalom volt. Tehát egy nagyon jelentős, nézzünk rá a térképre, a Cseh Királyság és a Magyar Királyság az personál unióban az egyik legerősebb közép-európai hatalom, ezt ne felejtsük el. Ugye ez a korszak, amikor mondom, ez a fiskális katonai államnak a kiépülése, ami a adügyi forradalom elméletéből indult ki maga ez az elmélet, aminek az a lényege, hogy hát egyre több pénzre van szükség pont a háború miatt, és ez nagy mértékben befolyásolja az államok működését. Mindent át kellett szervezni, sokkal központosítás éppen ezért. A gazdálkodás az egyik legfontosabb kérdés, és hát ugye ennek a feladat az, hogy növelni kell a bevételeket azért, hogy ekkor megjelenő tömeghadseregeket finanszírozni kell. És ami nagyon fontos, eladósodik az összes európai állam, tehát nem kivétel a magyar helyzet. Ez a nemzetközileg ez az államadósság, az állami államadósságoknak a kezdete a 16. század eleje. Persze ez egy csomó minden újra ad lehetőséget, ugye itt a hadügyi, kormányzati, pénzügyi új metódusok, vagy akár nagyszerű karrierek is indulhattak bankártól hadvezéreken át. Tehát ez az a korszak, amikor elindul ez a folyamat, ezt 1480 és 1560 között teszik. Érdekes mondani, ez az időszak a dinasztikus államok megerősödése, az Oszmán Birodalomtól a moszkvai fejedelemségen át a Habsburgokig, vagy Franciaországig. Például az egyházi vagyont is mindenhol államosítják, a katolikus országokban is, ez se kivétel, pont ezért, mert nincs pénz. Ez az adóztató államidőszak, amikor ekkor alakul ki, nem akarok ebből nagyon belemenni. Egy általános gazdasági fellendülés jellemzi Európát a korszakban, és hát ugye ekkor jelenik meg a hadügyi forradalomnak az első hatása, itt a tüzérségölő fegyverek, gyalogság, új erődítések, flotta, és ez nagyon fontos, hogy itt van valami fajta együttműködés általában az uralkodó elitek és az uralkodók között az, hogy mindezt finanszírozzák. És egy nagyon kis, rövid összeállítás, nem fogom végigmenni, hogy milyen fiskális katonai potenciálja volt az európai hatalmaknak, amire föl van figyelmet, föl van az Oszmán Birodalom, aki ki tudott állítani több mint 170 000-es hadsereget, és évi több mint 8 millió arany jövedelme volt, és hát a többiek meg se közelítették, hogy a Franciaországnak maximum 4 millió aranya volt, és 80 000 katonája, stb. A lengyeleknél vannak ilyen szélsőséges adatok, a 25 000-től a 450 000 katonáig, de utóbbi az eléggé vitatott, itt inkább a 25 000-re kell gondolni. Alul van a Magyar Királyság, majd erről beszélek, nem állt rosszul ebben az összehasonlításban. Amit ki akarok emelni, az az, hogy az Oszmán Birodalom ebben a korszakban, 16. század elején rendelkezett a legerősebb katonai és pénzügyi potenciállal európai összehasonlításban. Akik labdába tudtak volna rúgni, az az 5. Károly féle, nevezzük így, hogy a Spanyol Birodalom és Franciaország, de nekik is tótágast kellett állni, tehát elsősorban hitelből finanszírozták a hadi kiadásaikat. És hát akkor itt ez a Mediciek ideje, utána a genovai bankárok, a fuggerek, velszerek, ez talán ismert, és ugye a pénzügyi központok nagyon nagy szerepet játszanak 60 pertől Augsburgig, Lyonig át. És nagyon fontos ez az időszak, amikor a nemzetközi piacon könnyen lehetett pénzhez jutni, alacsonyak voltak a kamatok, így is egyébként még a pénzrontáshoz is nyúltak, tehát ezt is szeretném elmondani, a magyar pénzrontáshoz nemzetközi trendekbe volt ágyazva, tehát nem véletlen, mindenhonnan pénzt próbáltak szerezni. Néhány példa, ugye Miksa császár halál előtt 300 000 aranyal lógott a fuggerek felé, ez a Magyar Királyság éves jövedelme, 1519-ben csak a császárválasztás költségei az 850 000 aranyra rúgtak, ebből több mint 500 000 adtak a fuggerek, ez mondjuk a Magyar Királyság éves jövedelmének több mint kétszerese ez az összeg. És hát ugye, hogy a 5. Károlynak hogy nőttek a hitelei, 1538-ban még 700 000 arany hitele volt antwerpeni bankároknál, 1554-ben már 1,9 millió, tehát ez a hihetetlen eladósodás időszaka. Ez egy rövid kis kimutatás, hogy a bécsi Habsburgok hogy néztek ki a hitelekbe, itt 1500, el van írva, bocsánat, ez az első kezdő dátum, ez 1490-től 1543-ig.
több mint 800 000 rajnai forintot vettek föl, de ami érdekes, hogy a főhitelezők, persze ott vannak a kereskedők, hanem a főrendek, meg a prelátusok, tehát nagyon nagy a belső hitelezés. Ez jellemző inkább a régiónkra, tehát nem biztos, hogy mindig a délnémet tőkét kell okolni, és ez a bécsi Habsburgok hitelfelvételét helyesen szerepel, 1490-1543-ig. Ott az első nagyobb fellendülés, akit lehet látni, ez pont 1523-25-26, ugye, és ugye itt lehet látni, hogy mikor van még például egy nagy hitelfelvétel, 1542, amikor Budát próbálják visszafoglalni. És akkor ez a következő ábránk, ez a magyar és oszmán fiskális katonai potenciál összevetése, kivetítem ilyen táblákba, de nagyjából el szeretném mondani, tehát volt egy hiba a magyar történetírásban, mindig a Magyar Királyság erőforrásait néztük csak, holott a magyar uralkodó egyúttal cseh király is volt, és igenis számíthatott az ottani erőforrásokra, még a korlátozott mértékben. De összevetjük a területet, hogy 445 000 négyzetkilométer a két ország, a 2,5 millióval az Oszmán Birodalommal, a lakosság az 5,5 millió, a 12-13 millióval szembe, a jövedelemben van a legnagyobb különbség, a legpozitívabb képet mondok 550 000 aranyhoz képest. Hát ez attól függ, hogy számoljuk, minimum 2,5 millió arany, de inkább 8 millió aranyra tesszük az Oszmán Birodalom éves jövedelmét. És a mozgósítható katonasságban nem nézzünk ki rosszul, mert a magyar szinten ugye 70 000-et szokás mondani, a Cseh Királyságnál 40 000, a török elleni háborúra 20 000-et ígértek, tehát a 110 000 a 176 000-rel az nem volt olyan nem összevethető, tehát itt egy kicsit próbáltam látni, hogy lehet látni, hogy ez a terület eltérés, a lakosság, a bevételeknél a legnagyobb, még a harctéren volt a legkisebb különbség ebben a pillanatban. Az uralkodó jövedelmek, ígértem, hogy beszélek róla, mindig az a mondás, hogy hát Mátyás alatt milyen sok volt a jövedelem. Valóban, ugye azt mondjuk, hogy a 60-as években 270 000 arany, majd a 70-es években 440, ez fölmegy 800 000 az uralkodása végére. De ezt úgy érte a Mátyás, hogy kiszipajozott mindent. Évente legalább kétszer kivette a hadiadót, úgyhogy nagyon csúnyát fogok mondani, nagyon sokan örültek, amikor az uralkodó elhunyt, és jött helyette más, aki egy kicsit engedékenyebb volt. Ugye a Mátyásnak mi volt a legnagyobb problémája? Hát finanszírozni kellett a háborúit. Nagyon-nagyon drága dolog volt, meg az úgynevezett fekete sereg, amit nem így hívtak, amit talán pár évig tudott eltartani a vége felé, de ez tulajdonképpen csődbe vitte volna az országot. Ezt el kell látni. Ez sokkal reálisabb kép, a 16. század elején, ez 220 000-től mondjuk 300 000-ig megy az a mérték, ami megegyezik az 1460-as, 70-es évek bevételével. Mohács idejére kevesebbet mond a történetírás, 250 000, szerintem több, majd látjuk. Nyilván a kettő között lehetett volna magasabb bevételt elérni, ez irreális, ezt szeretném felhívni a figyelmet, és ez volt közelebb a mindennapi valóságokhoz. Ez egy vaskos tábla, nem fogom részleteivel elmondani, ezek az én számításaim, aminek az a lényege, hogy egy pozitívabb képet ad az eddigiekhez képest, hogy körülbelül 350 000 arany jövedelme volt a magyar uralkodónak Mohács előtt, ez nemzetközi szinten kiemelkedőnek számít, sajnos az Oszmán Birodalomhoz képest pedig elenyészőnek. Nem is fogom végigmondani. És akkor nézzük azt, hogy még milyen konkrét lépések történtek annak érdekében, hogy valahogy itt a pénzeket elő tudják teremteni. Hát az egyik legfontosabb dolog volt, hogy elkezdtek gondolkodni azon, hogy kell költségvetést csinálni. Egyébként ez fantasztikus dolog, Magyar Királyságban van európai szinten majdnem nem az első költségvetés, bármilyen furcsa. Ezt nemzetközi történetírás nem szokta figyelembe venni. Van ennek egy törvényhelye, nem idézem, itt van 1523/1-es, az elrendeli, hogy föl kell mérni a király jövedelmek állapotát, és hogy meg kell nézni a bevételeket, és hogy abból mennyit adhat ki az uralkodó. Tehát ez egy fantasztikus dolog, és még inkább az, hogy ezt végrehajtották, mert van két költségvetés tervezetünk, 1523-ban érdekes módon mind a kettő ugyanabban az évben. Az elsőt a Thurzó Elek kincstartó készítette, a másodikat pedig annak az év végében a Várdai Pál újonnan kinevezett kincstartó. Egyébként ez a bécsüei nevezetes, bécsüei pozsonyi királytalálkozóra készült, és hát ő összeszedték a jövedelmeket, én összevetettem ezeket a táblákat, tehát a Thurzó szerint 190 000 forint bevétele lett volna az országnak, a Várdai szerint 88 500. Tehát ez a két pénzügyminiszter ugyanabban az évben, tessék megnézni, csak a számokat alul, kétszeres különbségű költségvetés tervezetet tett le. A legnagyobb különbség egyébként a bányakamarák és a pénzverés összegében volt, a több éve kevésbé. És akkor itt vannak a kiadások, ezt mind Thurzó, mind Várdai figyelembe veszi. Ezek gyakorlatilag, ők a kiadásoknál ennél a részhez csak katonai kiadást terveznek, a Jajcai Bántól az Eng és a Klisszai kapitányokig. Tehát ez a teljes délvidék, a Alsórészek főkapitányság, a Horváth Bán, tehát mindenki, aki működik a délvidék védelmébe. A Thurzó szerint ez 100 000 forint, a Várdai szerint 150 000 forint ez a kiadás. Nem kell a számokat megjegyezni, majd mindjárt elmondom, hogy mi a lényege.
És a Thurzó Elek, ő még beírja, hogy na hát kérem, a katonai költségeken kívül az udvart is finanszírozni kell. Ő kincstartó volt, és megvannak a számadásai, hogy egy profi ember volt a Várdainál e tekintetben. Ő leírja, hogy az még 130 000 forint az udvar működtetése, a mécsesek vételétől a követek fogadásán át, az udvarnokok fizetéseig, meg a heti 60 forint, amit fűszert vettek a budai piacon, az külön tétel volt. Igazából ez mutatja a lényegét, hogy működött ez. Ez a várdai féle, ez a kiadás, csak a katonait mondja a várdai, ez a kiadás, ez a bevétel, amit ő tervez. A Thurzó egy kicsit összetettebb, ezek az összes kiadás, ez a sárga, ez itt az udvari kiadás, ez itt a katonai, ha összerakjuk, ugye akkor lehet látni, bocsánat, ez a teljes kiadás, tehát ez a bevétel, ez a kiadás, hogy mi derül ki, hogy már eleve óriási hiányol, tehát a várdai az kétszeres, és ebben nincs benne, még mellé tettünk van egy ilyen grafikon rész, ami az udvari költségek. Tehát ezzel küszködött a magyar vezetés 1523-ban, és közel jártak a valósághoz. Ugye mi a valóság idézőjelben, hogy bármit is tudhatunk, azok kincstartói számadások egy kicsit tudnak ebbe segíteni. Az a szerencsénk, hogy van két ilyen kincstartói számadás töredékünk. Azért tudni kell, hogy a kincstartóhoz nem minden jövedelem folyt be, nem mindenért ő felelt, de ő egy központi szereplő volt, tehát amit az uralkodó elrendelt, arra fizetett ki. Nyilván elsősorban az udvartartás költségeire, de majd meglátjuk, hogy a hadseregre is nem keveset. Ezek csak kiadási naplók, tehát nem tudunk semmit a bevételekről. Nyilván azt feltételezzük, mert ezek tényleges kiadások, hogy csak azt lehetett elkölteni, ami beérkezett az udvarba, egyébként más nem. És ami még probléma, hogy az 1525 év, az durván egy fél év, az januártól júliusig megy, akkor váltják le a kincstartót. Majd van egy 1526, de ez döbbenetes, május 24-től június 30-ig, tehát szinte napra pontosan tudjuk, mi történt a budai udvarban a mohácsi csatát megelőzően. Tehát egy halatlanul érdekes és fontos forrás, mind a kettő egyébként publikálva van rosszul, de jól tudom, most folyik a modern kiadásának az előkészítése. És hogyha megnézzük, hogy mi szerepel mondjuk kiadásba, itt most az összegeket majd megmutatom tartalomban, de lehet látni, hogy nem csak udvartartás van, hanem bőven itt katonai kiadások is, meg hiteltörlesztés. Ha ezt próbáljuk átszámolni, hogy mennyi pénzt is költöttek ki ebbe a 7 hónapba, és hogyha feltételezzük, hogy a havi átlagban ugyanannyit költöttek, akkor ebből kijött volna, hogy egy évre számítva 337 000 forintot kellett volna kiadni, ami majdnem ott van, amit én mondtam, a 350 000-re, és hogy az milyen jó, de ez nem igaz, mert hogy egy rohadt nagy devalváció van, tehát a pénzek majdnem a felüket érték, tehát hogyha átszámoljuk, ez 154 000 forintnak felel meg. De ez az, amit a kincstartó maga ki tudott fizetni, ez ebben a korszaknak jónak számított, mert rengeteg helyi deputált jövedelem volt, tehát helybe költötték el mondjuk a temesi Ispánság és a környékbelül megyék jövedelmét, azt az alsórészek főkapitánya maga használta föl. Ez egy kis mutatvány, hogy mit ért a devalváció, hogy a budai piacon hogy számolták az aranyforintot, tehát hogy januártól júliusig 2 aranyforintról 2,5-re ment a dukát dinár átfolyam, tehát akkor volt egy jelentős pénzromlás csak ebben a pár hónapban, tehát ez alapján tudjuk. És akkor ez a lényeg, ezt szeretném mutatni, hogy 1525-ben mire költött az udvar? Az udvartartása magára 21%-ot, a hiteltörlesztésre 15%-ot, ezt tudjuk, hogy szinte mind kizárólag katonai hitelek törlesztése van mögötte, és 60% katonai kiadást finanszírozott az udvar közvetlenül. Tudunk a hitelekről is van, kik a hitelezők, hát szinte kizárólag a budai kereskedők, itt a kincstartóban. Rengeteg főúri hitelező van, csak azokat nem kellett kifizetni. A budai kereskedőket igen. Egyébként annak is lehet látni, hogy a legnagyobb része az úgynevezett budai német kereskedő volt, de utána 24% a budai magyarok hiteleztek. Ez egy szempontból érdekes lehet. És itt vannak a katonai kiadásoknak a fő típusai. Lehet látni, hogy amit kifizettek pénzt, az 78%-ban kizárólag zsoldra ment. Arra már nem nagyon jutott pénz, hogy hadfelszerelésre vagy hírszerzésre költsenek, de arra adtak ki valamit. És egyébként pedig az is látszik, hogy legnagyobb részt kifejezetten a végvári katonaságnak fizettek, és a naszádosoknak, mert úgymond a főrendek, Nádor, Horvátbán, erdélyi vajdai csapatoknak, hát helyel közel fizették, vagy az udvari huszárokat, akiket nagy részt lent vállómás osztottak a végvidéken. Ugye, és itt van, hogy milyen várakra mennyit adtak ki, ezt is tudjuk, itt bekarikáztam őket. Ja, hát ez egy olyan térkép, ami mutatja, ezek a várok már itt mind török kézen vannak. Tehát Zeng, Klissza, Jajca, Pétervára, Bátka, ez egy Zenta mellett van, Temesvár, Karánsebes, tehát ezeket a várokat finanszírozták Budáról, egyébként a legtöbbet Jajca kapott. Nyilván ezek is kaptak, tehát Pétervár, Temesvár, de itt az erdélyi vajda, ugye a Tomori, vagy a alsórészek főkapitány, ugye, aki egyúttal ő volt, ők helyi jövedelmekkel is gazdálkodtak, de azért sok mindent mutat, hogy a magyar királyudvar igenis foglalkozott ezekkel. És akkor még amiről akarok beszélni, hogy honnan volt a pénz. Hát egyrészt itt jeleztem, hogy a hitelekből. Azt lehet tudni,
nagyon apró, bocsánat, hogy már Zsigmondról az nevezetes volt, hogy ő aztán el volt adósodva, de azt kevésbé szokták mondani, hogy Mátyás hihetetlen sok hitelt vett föl. Van egy apró különbség, hogy Mátyás hitelképes volt, de iszonyú hiteleket vett föl. Amikor egyébként meghal, akkor egy totál üres államkincstárt hagy II. Ulászlóra, az hagyján, és iszonyú mennyiségű hitelt. Ezt nem tudjuk pontosan mennyi az összege, de erről fel kellett menteni az előző kincstartot, hogy nehogy rajta szedjék ki ezt a pénzt. Ez több százezer forint lehetett, és hát ugye azt is tudjuk, hogy II. Ulászló tovább folytatta ezt a tehát a kölcsönök felvételét, és a legnagyobb hitelezője egyébként a magyar főrendek voltak, Bakóc Tamás, vagy éppen a szapolyaiak. Amikor meghal II. Ulászló, akkor 400 000 aranyra teszik a hitelállományát, ami az akkori korszak jövedelmének kb. 150%-a, csak hogy mérjük így a GDP arányos államháztartási hiányunkat. És amikor II. Lajos trónra lép, amit én elkezdtem összeszedni a hitellevelét, 637 000 forintot számoltam össze, ennél biztos, hogy több van. Tehát ez csak a Lajos által fölvett hitelösszege, és hát kik azok, akik fizetnek? Hát mondom, nagyrészt magyar főrendek, de itt vannak a fuggerek is, akik nyilván itt vannak a besztercebányai részbizniszsel. Amikor 1528-ban a Ferdinánd kiad nekik egy ilyen tartozás elismerő levelet, ő átvállalja Lajos minden tartozását, ebbe azt írja, hogy 200 000 forinttal tartozik csak a fuggereknek, ebben nincs benne, ebbe a 637 000-be ez a 200 000, tehát az adósság állomány az inkább 1 millió arany körül lehetett, és ugye említettem a budai és a délnémet kereskedők hiteleit is. Amire még lehetett számolni, azok a külföldi segélyek. Ezt mindig elfelejtik, hogy ezek elég komoly pénzek voltak. Az egyik nagy támogató az Velence volt, aki érdekelt volt abban, hogy a magyarok háborúzzanak helyettük. Hát 1500-ban ugye 100 000 dukátot adtak, ez megvannak a számadások, hogy ez 1503-ig 3 részletbe kifizetik. 1504-től évi 30 000 aranyat ígértek, ez kb. 1518-ig kifizetik. A lényeg az az, hogy amikor meghal az Ulászló, azt mondják a velenceiek, hogy ezt már ők nem adják, mert az Ulászlóval egyeztek meg, a Lajossal nem. De ők is majdnem 200 000 forintot fizetnek ki itt 1503 és 17 között, és még 21-be fizetnek utoljára. Ez nagy probléma, mert a velencei támogatások pont ekkor fogynak el. Tehát pont a Nándorfehérben, meg Mohácsnál már nincs egy fillér se. Akire úgy, ahogy lehetett, de inkább helyek közel számolni, a velencei az egy rendszeres segély volt. A pápa, arról néhány adatunk van, hogy tudjuk, hogy 1500-ban például csak akkor 106 000 aranyat adott a magyar udvarnak a török elleni háborúra, és hogy 26 májusában beérkezik egy 50 000 dukátnyi gyors segély, ezért tudott elindulni a had egyébként Mohácsra. Azt nem írtam oda, akkor adtok még 20 000 forint kölcsönt a fuggerek is, ezt odaírhattam volna ugyanakkor. És a másik, amiről ír a gazdaságtörténeti irodalom, ez a fránya pénzrontás, amire azt szeretném fölhívni a figyelmet, hogy ez egy európai gyakorlat volt. Mindenhol rontották a pénzt, Franciaországtól Anglián át az ezüstváltó pénzeket, az aranypénzeket, Magyarországon nem. Tehát az a szilárd pénzrendszer, amit a Mátyás helyre tesz, nem nyúlnak hozzá 1521-ig, amikor muszáj, kell pénz, aminek az a lényege, hogy az ezüst, a váltópénzt, a dénárt leértékelik a felére. Ugye mi volt ebben az ötlet? Az az, hogy akkor a nominált államadósság a felére esik vissza, mert a váltópénzbe tartották nyilván, nem tudom, hogy követhető vagyok-e, meg hogy a hadseregnek is fele annyit kell kifizetni, ez nagyon fontos. Hát az aranyat nem rontották, az aranyforintot, nem úgy, mint mondjuk a franciák vagy az angolok. Hát a gond az volt, hogy egyszerűen a piac nem fogadta el. Tehát a katona nem volt hajlandó elfogadni a feleértékű ezüstpénzt, a kereskedő sem, úgyhogy ez inkább gondot okozott, mert kétszer annyiért kellett venni arany dukátokat, aranypénzeket a piacon, hogy kifizessék a hiteleket, meg a katonaságot. Hát ez nem jött be. És akkor ezzel szeretném zárni, hogy vajon pazarlók voltak-e a jogállók? Itt egy idézet Ortvai Tivadar Máriától, hogy ugye, hogy ezt felolvasom, hogy a királyi udvar így nyomasztó szegénységbe süllyedt, annak okával más, mint a király határtalan pazarlását nem jelölhetünk ki. Lajos király jellemének egyik legkövetkezményesebb gyengesége épp a pazarlás volt. Számos ilyen idézetet hozhatnánk. Egyébként egy fiatal emberről van szó, tehát nem biztos, hogy ő döntött ezekbe. Ez egy kis összevetés, nem akarok itt a részletekbe belemenni. Ez a Thurzó-féle tervezet, hogy mennyibe került 1530 vagy 1525-ben, vagy 23-ban az udvartartást, ő 131 000 forint, 131 331-re nem becsülte, ő tudta, mert ő volt akkor a kincstartó. És az 1525 évi számadást, ha átszámoljuk egy évre, akkor 71 000 forintba került volna ugyanaz az udvar. Tehát levitték a felére az udvari költségeket, egyébként pont a bécsi, vagy bécsi Zsonyi király találkozó következtében, tehát nem pazarolt a II. Lajos udvartartása, szegény volt, de nem azért volt szegény, mert elköltött mindent, hanem a fordítottja. És akkor mit tudunk összegzésként mondani? Hát egy, hogy a Magyar Királyság pénzügyi helyzete az abszolút a korabeli európai államokéhoz igazodott. Hiába növelik a bevételeket,
hogy Európában sem egyszerűen nem elegendő a kiadásokra, aminek a fő motorja az a katonai kiadásoknak a hihetetlen mértékű növekedése volt, ebben nem akarok a részletekbe beletenni, és a magyar kormányzat nagyon sokat tett azért, hogy ezt a hiányt valahogy megoldja, hitelekkel, devalvációval, külföldi segélyekkel, mások is ugyanezt tették volna, és mellette meg csökkentették az udvari kiadásokat, a katonaiakat növelték. És hát ami még nagyon fontos, hogy ez az egész rendszer a nemzetközi pénzpiacokhoz kapcsolódott. A magyar uralkodó az hitelképes volt a fuggereknél, a délnémet tőkéseknél is mindenfelé. A jagellók azok ilyen beágyazottsággal bírtak, és hát például a devalvációt azt mondtam, hogy az is egy ilyen forrásszerzés volt, tehát nem negatív lépés akart lenni, és még a hitelfelvétel is abszolút a nemzetközi trendekhez igazodott. Nem ez volt a fő probléma. A fő probléma az volt, hogy az Oszmán Birodalom nemzetközi szinten is olyan erőfölényben volt, amit ezekkel a lépésekkel sem lehetett áthidalni. Tehát nyugodtan mondhatjuk azt, és az utolsó mondatom, hogy a legkisebb különbség a Mohácsi csíkon volt egyébként, amikor felállt a két hadsereg, mert ez egy időképes hadsereg volt magyar részről is, jól megszervezett, előszedték rá az összes pénzt, amit csak tudtak, mindent mozgósítottak a hitelektől kezdve, amit csak lehetett. Egyik oldalt, a másik oldalon az oszmánoknak idézőjelben ez nem okozott gondot. Nem ez volt, gondoljuk csak, mi van, nyerünk. Az, hogy következő évben már nem tudunk kiállítani egy ilyen hadsereget, mert ezzel jutott el a magyar birodalom a teljesítőképessége csúcsára, és a másik bizonyíték, hogy a Habsburgoknak is majdnem 150 évig telt, amíg elérték azt a fiskális katonai szintet, hogy föl tudták venni érdemben az oszmánokkal a küzdelmet, csak egy adat. Az oszmánok 16-17. században bőven kiállítottak 100 000-es hadseregeket, mármint hogy fölvonulva, meg mindennel együtt. Ez a Habsburg félnek, beleértve a magyarokat, 1680-as években sikerült elérni, hogy 100 000 főnyi katonát tudtunk mozgósítani, és logisztikával, hadfelszereléssel, élelmezéssel kiküldeni a török ellen. És akkor megvolt ugyanakkor a két hadsereg, akkor viszont nem volt kérdés, hogy ki nyeri a háborút, ez a felszólító háború. És még egy gondolat. Oké, rendben vagyunk, és annál tovább nem tudtak menni. Tehát a Balkánról itt se lehetett az Oszmán Birodalmat kiűzni, mert ez a szerencsétlen haldokló Oszmán Birodalom, az még vagy 300 évig haldoklott, vagy 250-ig, mert még akkor is még haldokló voltjában is iszonyatosan erős fiskális katonai kapacitással rendelkezett. Tehát ezt kell figyelembe venni, amikor próbáljuk mérlegelni a Mohács előtti pénzügyi helyzetet, és hogy mit lehetett tenni. Én azt gondolom, hogy a maximumot megtették az akkori vezetők, amit lehetett. Köszönöm szépen a figyelmet.